Hölgyeim és uraim, a Leo podcastját látják és hallják, ami egyben az első életünkben. A Leónak van már egy insight videója, ahol ismeretterjesztő kis részecskékben meséljük el, hogy mivel is foglalkozik a Leo, de úgy gondoltuk, hogy itt az ideje egy podcast sorozat elindításának. Ami minket vezet az az, hogy közelebb hozzuk az emberekhez, és akár a megrendelőkhöz is, tehát az ingatlanpiac szereplőihez is, a Leót és a létesítménygazdálkodás, mert hogy a Leo az a létesítménygazdálkodók és épületüzemeltetők Magyarországi Országos Szövetsége, aki sok mindennel foglalkozik, tehát messze nem úgy kell elképzelni a létesítménygazdálkodókat, akiket mi tömörítünk, hogy a kazánokat javítják, hanem komoly kutatásokat, stratégiákat hoznak létre, épületek adatait elemzik, sok millió adatállományra gondoljanak. A Leónak a mai podcastja az oktatással, képzéssel, utánpótlással fog foglalkozni. Nagyon szépen köszönöm beszélgető társaimnak, hogy elfogadták a meghívást, és ezen a szikrázó nyári napon minket is a stúdiót választották. Van, aki tudom, hogy a nyaralásáról érkezett, ezt külön köszönöm szépen. A beszélgető társaim a szakma abszolút ismerői, tehát túl azon, hogy gyakorolják és elméletben is mélyen ismerik és tudják a létesítménygazdálkodás csinyát-vinyát, azon túlmenően az oktatási munkacsoport tagjai, mert hogy nekünk ilyen is van. Az oktatási munkacsoport egy speciális céllal jött létre, és akkor bemutatnám a tagokat. A hölgyel kezdem. Pálfalvi Zsuzsa. Köszöntelek, Zsuzsa. Zsuzsa a Leo alapítása óta segíti az egyesületünket. Úgy kell őt elképzelni, hogy elméleti és gyakorlati szinten gyakorolja az FM, tehát a szakma minden szintjén jelen van. Mai nappal jelenleg a Servier Kutatóintézet, Kutatóközpont, vagy Servier Hungária operatív igazgatója, ugye? Servier Hungária? Az kutatóintézetnek vagyok az operatív igazgatója, valóban így van, köszönöm szépen az üdvözlést. De amellett ne felejtsük el, hogy fenntarthatósági szakember, FM szakértő, tehát minden szempontból itt a helye közöttünk. Másodikként említem Mikó Zoltánt. Sziasztok! Zoltán többek között a reptér, a budapesti repülőtérnek az üzemeltetésért volt felelős, és ő is egy elméleti és gyakorlati szakember egyaránt. Jelenleg a Műszaki Egyetem, tehát a BME műszaki igazgatója. Tökéletes megnevezés. Tökéletes megnevezés, köszönöm. És ő is tagja a munkacsoportnak. Most pedig eljutottunk a munkacsoport vezetőjéhez, aki Décsi Gábor, ő az oktatásért felelős alelnökünk is, tehát az elnökség tagja és alelnöke. Zsuzsáról elfelejtettem mondani önöknek, hogy ex-alelnök, és Zoltán pedig ex-elnökségi tag. Gábor hozta létre a munkacsoportot, tehát ő hívta életre nekünk a munkacsoportot. Róla azt kell tudni, hogy több évtizedes tapasztalattal rendelkező szakember, aki holisztikusan, tehát egy tágabb értelemben szemléli az FM-et, és kapcsolja össze az üzleti és az ingatlan piaci szereplők teljes spektrumával. Ő a Dome Group vezérigazgatója, és a Dome Groupon belül számtalan izgalmas, innovatív dolgot működtet, többek között robotokat értékesítenek, elsők között az iparágunkban, sőt, hát az iparágunkban egyedüliként kezdték, de a Dome-ra jellemző az is, hogy ahogy Gábortól egyik előadásában, egyik Reó reggelin hallottam, hogy inkubátort, homokozót, ő homokozónak hívja, működtet, ahol a szabad, innovatív fejlesztési gondolatok áramolnak, szabad hibázni, mint a homokozóban szabad elesni és fölállni, de ott jönnek létre a csodák, ugye? Tehát talán egyetértenek velem a beszélgető társaim, abszolút a téma ismerői, és akkor én, miután a podcastra felvázoltuk, hogy oktatás, képzés, utánpótlás, bele is vágnék. Talán az első legégetőbb, ami szakmánkat gyötri, vagy hát az kihívások elé állítja, az a munkaerőhiány, és hogyan kapcsolódik a munkacsoport milyen kihívásokra válaszol, ezt szeretném kérdezni. Tehát a munkaerőhiánnyal milyen kapcsolatban álltok? Napi tapasztalati úton mindenképpen találkozunk vele, és szerintem ezért ébresztette a gondolkodás is, hogy ugye maga a létesítménygazdálkodás egy érdekes szakma, mert hivatalosan ilyen címszóval, hogyha keresünk, nem találunk szakmai utánpótlási vonalat, nem lehet jelentkezni rá, hogy valaki
facility management szeretne lenni, vagy dolgozni ebben a szakmában. Igazából egy szakmai gyűjtő tégelynek hívjuk. Ebbe belekerülni lehet akár fizikai munkásként, takarítóként, gondnokként, karbantartóként, de nagyon komoly mérnöki tudás is lehet investálni, vagy akár gazdasági szerepköröket felvenni benne egy gyűjtő tégely szakmaként. És ugye egyik oldalon engem motivál abba, hogy itt szakmaépítésen belül mondjuk oktatásépítésen foglalkozzunk kicsikét, hogy hogyan lehet ezen is még előadó módon fejleszteni, hogy hogyan lehet megszólítani fiatalokat, vagy idősebbeket, vagy bárkit, hogy ezt a szakmát rendesen tanulva, valamilyen tematika mentén önmagát építve, ne csak a hétköznapi munkaéletből tapasztalatokat szerezve haladjon előrefelé azokkal a munkáltatókkal vagy intézményekkel együtt, ahol ő egyébként dolgozik. Tehát ne csak a munkából szerezzen tapasztalatokat, ne csak a saját maga szakirodalmából, hanem találkozzon a leírt, előre definiált valamiféle tudományi ágakkal is. És mivel nem találtuk, ezért mi próbálkozunk ezzel foglalkozni, hogyan lehetne bármit átadni ilyen tekintetbe. Tehát vannak megoldásaitok is, tehát a Leónak vannak megoldásai, említetted a kék galérosokat, a szakmunkásokat, fiatalokat. Őket hogy éritek el? Ugye hol találjuk a kék-galarosoknak a legfiatalabb nemzedékét? Szakközépiskolákban például. Tehát hogyan lehet elérni hozzájuk? A Leo együttműködik középfokú intézményekkel, hogy olyan nem is innovatív, hanem inkább mozgósító programokat találjunk, ahol ők kapcsolódási pontokat találnak a facility managementtel, üzemeltetési szakágakkal, ők tudják elmondani, hogy mit gondolnak róla, milyen innovatív ötleteket tudnak megfogalmazni benne, és hogyha a Leo ezeket támogatja, versenyt hirdet ebből, hogy ők milyen módon tudják ezeket bemutatni, éves rendszerességgel jelentkezünk ezeknek a intézmények számára, és amiből a végén első 2-3 legjobb ötletet tudjuk valamilyen szempontból díjazni. És hogy nem is akár hogyan díjazzuk, hanem próbáljuk, hogy nem csak egyszerűen pénzbe jutalomként részesülnek, hanem a szakmájukhoz kapcsolódó például szerszámvásárlási kereteket tudunk a számunkra megszabni, vagy pedig olyan látogatásokat tudunk szervezni a számunkra, ahol ők iparban alkalmazott módszertanokon tudnak megtekinteni. Tehát épüljenek ők is, épüljen a szakma is. Tudjuk hirdetni azt is, hogy akkor, amikor valaki vezetékszerelőnek képzi magát, vagy pedig klímásnak képzi magát, miért tud átmozogni egy kicsit áttekintő felületté egy sokkal nagyobb üzemeltetői spektrumnál, akár kihívást találva azoknál a munkáltatóknál, akik facility managementként országszerte dolgoznak, és embereket keresnek, mert munkaerőhiány az van. És ti hogy látjátok ugyanezt a kérdést, Zsuzsa? Hát egyrészt vannak olyan globális trendek, amik minden más szakmában vagy más iparágban is jelen vannak, ilyen az előregedés, az elvándorlás. Ezekre szerintem nem szakmaspecifikusan tudunk választ adni. Amire talán egy kicsit jobban tudunk szakmaspecifikusan választ adni, az éppen az, hogy mitől lesz egy szakma. Nagyon sokszor járt a fejemben a Leo fennállása óta, hogy hogyan tudjuk azt megragadni, amitől kezdve egy szakma tényleg azt mondhatja magáról, hogy egy önálló szakma vagyok. Az egyik ilyen feltétlenül az, hogy oktatás valamilyen licenszelt, ratifikált oktatása legyen egy szakmának, hiszen az azt feltételezi, hogy nem mindent manufakturálisan állítunk elő abban a szakmában, hanem vannak sztenderdjei, amiket át tud adni. Ugye az elvándorlás kapcsán azt látjuk, vagy én azt tapasztaltam, hogy nem az a lényegessége, hogy elmegy és keres magának egy másik állást, hanem hogy aki beérkezik ebbe a szakmába, ő képzetlen, nem nagyon tudja, hogy mi ez a valóság, amiben a létesítményüzemeltetés dolgozik, nincsenek meg a megfelelő képességei, és erre akár még mai napig is az a legfontosabb stratégia, hogy házon belül on the job, tehát munkában tanulja meg, vagy esetleg valamilyen résztképzést kap. Ezek nagyon hosszú időbe telnek, és nagyon drágák, sok benne a hibázási lehetőség. Úgyhogy azt gondolom, hogy valóban a globális trendekre egy szakmaspecifikus válasz lehet az, hogy egy erősebb, megerősített oktatási struktúrát alakítsunk ki, ami a szakmai sztenderdet tudja erősíteni. Ezt mi már ki is alakítottuk, és Gábor ennek az atya, hogy el tudja mondani, hogy miket vezetett be a Leo, milyen... Talán nem, de tehát, hogy többen dolgozunk ezen természetesen. Csatlakozva Zsuzsához,
Én is azt gondolom, hogy itt van egy demográfiai kérdés, ami mondhatnánk azt, hogy globális, de igazából Európának a problémája az, hogy a munkaképes lakosság az évről évre csökken. És Magyarországon éves szinten nagyságrendileg 50 000 munkavállaló megy ki a munkaerőpiacról, és ez önmagában egy jelentős probléma. Ez pont ennyi, mint a Leo foglalkoztat. Igen, tehát hogy egy majdnem nem tudom, 16 üzemeltető tagvállalat összes munkavállalója, igen. A másik probléma, hogy ugye mi országosan dolgozunk, a legtöbb tagvállalat jellemzően több városban, vagy akár országosan szolgáltat, hogy nagyon eltérőek a regionális elérhetőségek. Tehát vannak olyan régiók Magyarországon, ahol nagyon kevés munkavállalót érünk el. Ez a második, a harmadik pedig az, hogy ha el is érünk munkavállalókat, vagy dolgozni akaró szellemi vagy fizikai munkásokat, akkor is azt tapasztaljuk, hogy a képzettségük és a tapasztalatuk az sok esetben nem megfelelő ahhoz, amilyen minőségű munkát az ügyfeleink tőlünk elvárnak. És ez indítja el bennünk azt, hogy valamit kezdenünk kell ezzel a helyzettel, hiszen mi a kollégáink munkájából állítunk elő szolgáltatásokat, és ennek a szolgáltatásnak a minősége minősíti a vállalatnak a minőségét. És ami nekem szembeötlő volt 10 évvel ezelőtt, hogy amikor egy önéletrajzot néztem, mondjuk egy mérnöki állásba, akkor az iskolák nem voltak relevánsak, hiszen nem volt olyan szakképzés, ami ennek az iparágnak szólt volna. Egyetlen egy dolgot tudtunk nézni, hogy versenytársnál dolgozott-e az adott kollega, és mennyi időt töltött el annál a versenytársnál. Jó. Egyrészt megismertük a versenytársainkat, másrészt meg az adta a referenciát, hogyha eltöltött a jelentkező a konkurensnél relevánsan 3-5 akárhány évet, akkor ő biztos nálunk is jó lesz. Igen. Na most ez önmagában azt gondolom, hogy egy tünete annak, hogy egy iparágnak a szakképzés hiánya az milyen komoly problémákat is vethet előre. Legalább egy égtájba arra állt, amerre és kellett. akkor mit kellett proaktívet csinálni? Mit csinált a Leo? Mit csinált a Leo? Mit csinált erre a Leo? Hát a Leo csinált sok mindent. Zoli mesélte azt, hogy a középiskolásokat megpróbáljuk elérni, de talán ami ennek a beszélgetésnek a fókusz témája lehet az, hogy elkezdtük mi is keresni felsőoktatási intézményekkel a kapcsolatot, és körbejártuk Magyarországon a képzési helyszíneket és az oktatási lehetőségeket. Egyébként találtunk Magyarországon olyan releváns képzést, ami létesítménygazdálkodás vagy ingatlanüzemeltetés szakmájú szakképzést hirdet, viszont azt tapasztaltuk, hogy ezek a képzések sajnos nem indulnak el jelentkezők hiányában. És azt gondoltuk, hogy akkor álljunk be emögé a kihívás mögé. Ugye mi egy iparág vagyunk, akiknek az is az egyik küldetésünk, hogy magát az iparágat szakmailag tudjuk fejleszteni. Munkával és pénzzel beálltunk egy program mögé, és azt gondoltuk, hogy ennek a szakmának talán a fellegvára az a legnagyobb műszaki egyetem lehet Magyarországon, a Budapesti Műszaki Egyetem, és szerencsére nyitott fülekre találtunk, és az építészmérnöki kar építéstechnológiai és menedzsment tanszéke, ami korábban a kivitelezési tanszék volt, ott találtuk meg azt a fogadókészséget, azt a szakmai kapcsolódást, ahol el tudtunk kezdeni egy együttműködést kidolgozni. És ez az együttműködés ugye gondolom több rétegű, rövidebb, hosszabb távú sikerrel, kimenetellel, rezultummal bír. De ami előtte engem érdekel, hogy milyen előkészületekkel, tehát az igényeket, hogy mi kell az iparnak, mi kell a tagoknak, azokat hogyan szűrtétek, hogyan térképeztétek fel? Szerintem az egyik legfontosabb az, hogy általánosságban és globálisan mik azok a képességek, vagy egy kicsit pontosabb szóval a kompetenciák, amit a jövő munkavállalóitól esetleg elvárnak, hogy meglegyenek, vagy mik azok a jövő munkái,
Ezeket nagyon sokan kutatják. Ezek nem szakmaspecifikusak, de számunkra is nagyon sok értékes gondolatot mutattak be, amik azt tükrözik, hogy egy jövő generációjának mondjuk a digitális képességei, azok már meg kell, hogy legyenek. Tehát volt egy globális view arról, hogy mik lesznek a jövő munkái tulajdonképpen, és az milyen skilleket kíván. Leszűkítve Magyarországra a tagvállalatokkal egyeztettünk, hogy ők mit látnak a saját területükön, a saját kollégáik kapcsán, hogy mik azok a konkrét lexikális tudás vagy skillek, amiket egy oktatás kapcsán elvárnának, és nem utolsó sorban a nemzetközi és a hazai hasonló képzést nyújtó egyetemeket, vagy főiskoláknak a struktúráját, a képzési struktúráját tekintettük meg, amelyekből már egy viszonylag koherens tudásanyag összeállhatott, hogy milyen tudásanyagot kell átadnunk a hallgatóknak, vagy leendő hallgatóknak. Körülbelül ez a 3 nagy fázisa volt a készülődésnek, és most vagyunk ugye ott, hogy ezzel a menedzsment tanszékkel, tehát az építéstechnológiai és menedzsment tanszékkel közösen értelmezzük és egyeztetjük a konkrét témákat és tantárgyi specifikációkat. Ez a hosszú távú, a diplomátadó. Ez a hosszú távú elnézést, én arról akartam elsősorban beszélni, a hosszú távúról. Csak hogy tudják a hallgatók is, hogy ez a hosszú távú. Jó, beszélünk a hosszúról. A hosszúról beszélhetünk, mert azért az egy hosszú távú elköteleződés, és ott, amikor már így kialakult ez a halmaz, hogy mire van szüksége az iparágnak és a tagvállalatoknak, akkor azt összevetettétek az egyetemmel közösen az oktatói palettával, hogy kik azok az oktatók, akik rendelkezésre állnak, esetleg a tanszéken kívül más tanszékektől is, vagy ez hogy történt? Mert elképzelésetek kialakult egy tananyagról, de hát azt elő kell adni. Egy dolgot még kiemelnék, itt a Gábor is és a Zsuzsa is egy kulcs mondatként hoztak, hogy mi szakmát építünk félig meddig. Tehát ugye maga a LEO, ez egy létesítmény üzemeltetői klub, egyesület, aki a szakmának az egyik része, a szolgáltatói oldal tevékeny oldaláról érkezik, és felvállaltak egy olyan szerepkört, hogy egyébként önmagukon túlmutatólag egy teljes szakmát próbálnak képviselni. Akkor, amikor mi a oktatást is ilyen szempontból fejlesztjük, még beengedjük egyébként magának a szakmának a másik felét, a megrendelő oldalt, vagy a szakértői, vagy a tudományos oldalt, akik igazából az igényeket gerjesztik, akik birtokolják az épületeket sokszor, akik megbízásokat adnak ki bármiféle feladatnak az ellátására, illetve egy harmadik szegmest, azt a oktatói, kutatói bázist, akit egyébként egy egyetemen meg lehet találni, és amikor tanrendet fejlesztettünk, itt vannak talán a kapcsolódási pontok, hogy mind a 3 szegmensből, tehát a gyakorló oldalból, a kielégítő oldalból hozunk szakembereket és szakmai alaptudást is. Ez nagyon jó dolog szerintem, mert hogy a visszajelzések, a tapasztalatok, hogy mi hiányzik megfoghatóság oldalról, innen érkeznek. Hát innen jönnek kicsikét az innovatív ötletek, hogy mi hiányzik a szakmából. Ugye megérkezünk a megrendelői világból, akik egyébként magát a igényeket finanszírozzák, tehát ők tudják, hogy milyen fókuszpontok vannak, hogy mire van pénz, vagy mire nincs pénz jelen pillanatban stratégiailag. Illetve, hogy ott van hát kicsikét a kutatási oldal is, vagy pedig a tudományos része neki, akiket mi még nem látunk, hogy a világban mi hogyan működik, akár egy részszegmensben, egy energetikai részszegmensben, akár valamiféle olyan alkalmazás technológiában, szenzoros témakörökben, vagy most itt beszéltünk arról, hogy irányítási modellnek, management modellnek, alkalmazhatósággal, facility management témakörökben, ezeket meg lehet kapni tudományos oldalról egyetemi háttérrel, egyetemi támogatással. Tehát így vannak az, hogy fölépülnek tantárgyak, fölépülnek valamiféle szakmai elképzelések, és olyan kulcs oktatókat, vagy pedig tananyagírókat képzelünk el mögé, és meg tudunk itt most szólítani, amelyek mind a 3 képzeleti síkot mögé tudják gondolni, építeni. Igen, szerintem ezen a ponton érdemes 3 nevet megemlíteni, hiszen mi itt a LEO-t képviseljük, de azért itt a Műszaki Egyetemen a tanszéken nagyon erős támogató gárda, sőt aktív munkavégző gárda van. Talán így időrendben dr. Hajnal István, aki nekünk nagyon régi barátunk, és a szakmának az egyik komoly képviselője, mármint a létesítménygazdálkodási szakmának. Ingatlan szakmának is kitekintőben. Ingatlan szakmának. Hát igen. Ő egyébként aktív oktató a tanszéken,
Ő az, aki segített minket bevinni a tanszékre, és vele együtt tudtuk ezt a projektet inkubálni, és hát természetesen nagyon komoly támogatást kapunk dr. Vidovszky Istvántól, aki a tanszék vezetője, és hát van egy dedikált kollega, aki aktívan munkát végez ebben a munkacsoportban, amiben mi is benne vagyunk, ő pedig dr. Lepel Adrián, és ő, aki azzal az ambícióval kezdte el ezt a munkát, hogy ezt az egész képzési sorozatot ő fogja irányítani, és az ő keze alatt fog ez kibontakozni. És ezt miért kezdtem el mondani? Mert Adriennel együtt az volt az egyik első programpontunk, vagy célunk, hogy nézzünk körbe a környezetünkben, először Magyarországon, aztán Európában, hogy egyáltalán milyen létesítménygazdálkodási képzések vannak, hogy lássuk a jó példákat, lássuk, hogy hol mi a hangsúlyos. Igen. És azt tapasztaltuk, hogy 2 nagy irányzat van Európában. Az egyik az inkább a műszaki diszciplináknak a képzése, ez jellemzően a német nyelvterületeken található, illetve van a másik nagy irányzat, ami meg inkább a menedzsment tantárgyaknak a képzésére fókuszál, ez pedig inkább a Benelux, skandináv és angol területre jellemző. És hát természetesen mind a 2 közel áll hozzánk, nem is tudtunk igazából választani, hogy mi milyen irányzatot képviseljünk, és mi csináltunk egy ilyen leós melanzsot, ami próbál fókuszálni részben épületspecifikus műszaki tudásra, és próbál elég erősen fókuszálni az irányítási, menedzsment, kommunikációs témákra. És hát így áll össze végül is a gerince annak, hogy a tantárgyak hogyan épülnek föl, és utána a tantárgyakhoz ennek mentén kerestünk oktatókat, ahogy Zoli mondta, oktatókat, iparági szakembereket, megrendelőket. Én ezt emelném ki még egy pillanatra, hogy pontosan attól, hogy Gábor is kifejtette, annyira sokszínű és sok szintű ez a képzés, hogy nem lehet teljes mértékben az egyetemen, tanszéken oktatókkal kielégíteni, hanem sok esetben piaci szereplőket hívunk be, ugye? Ennek van egy olyan sajátossága, hogy ők viszont nem oktatók. Igen, tehát, hogy nekik nem szakmájuk. Én ezt most tapasztalom is, mert én vendégelőadóként már gyakoroltam az utóbbi időben ezt, és szerintem ez adja azt az inspirációt a Leónak is, nekünk is, a tanszéknek is, hogy hogyan lehet így egy piac közeli képzést kialakítani. Szerintem ez egy nagyon jó kihívás benne, és életszerű. Az jutott nekem eszembe, és azt gondolom, hogy ez is fontos, hogy ahogy retrospektíve, tehát a nagy képzésből visszatekintve, ti pici lépésekkel már elkezdtetek képzéseket, és úgy tudom, Gábor be is iratkozott, beült az egyetemi iskolapadba, és végigjárta a legeslegelső képzést. Zsuzsával együtt. Hogy lássátok, hogy hogyan is, mik esetleg a gyenge pontok, mik az erősségek, oktatóknál mik a visszajelzések. Tehát ti aztán nem az messziről néztétek, hanem végigmentetek, és ami még érdekes nekem, hogy ezt már egy modulnak tekintitek. Tehát, hogy ezeket a kis rövid képzéseket, ezeket már fűzitek a nagy egészhez, láncszemként, és tapasztalatok ezáltal is már megszületnek, és mire ez a képzés mikor is indul? A szakképzés a diplomátadó. Az terveink szerint 27 februárban. Igen. Tehát mire az elkezdődik, addigra már a gyerekbetegségeket a piciken szinte létezik, hogy kiszűrjük, ha szerencsénk van. De minden esetre tudatosan vágtok bele a nagyba. Igazából ugye? Szerintem van ennek egy taktikai oka is, hogy miért kezdtünk el kisebb képzésekkel is foglalkozni. Egyrészt azért, hogy piciben teszteljük az egyetem és a Leo együttműködését, másrészt piciben tanuljuk meg mi magunk azt, hogy működik egy ilyen képzés. Harmadrészt meg, hogy egy piciben jobb bukdácsolni, mint nagyban.
és igen, meg nekünk is a terminológiát el kellett sajátítani, és ez a tűszerű képzés. Jól hangzik. Jól hangzik, csak senki nem tudja, hogy mit jelent. Tehát ezek valójában az egyetemi, akadémiai világban ezek az ilyen néhány napos, nagyon intenzív, valamilyen fókuszált témára kitalált képzések. De becsatlakozhatnak a nagyba, tehát akár modulként Nem működhetnek? kötelező, Lehetősége nem kötelező, van. de hát természetesen, hogyha már valami jót megalkottunk, akkor miért ne használjuk föl, miért ne ismételjük meg. Na és egy ilyenen túl vagyunk. Tehát valójában... És mi volt ennek a témája, megkérdezhetem? Természetesen ez egy energetikai témájú tűszerű képzés volt. Igazából arra is kíváncsiak voltunk, hogy képesek vagyunk-e 2 napnyi programot kitalálni, arra az oktatókat felkérni és felkészíteni, illetve mozgósítani. Tehát, pontosan. Ennyi embert mozgósítani, igen, a tagok között aki is. relatív sűrű munkarend mellett Igen. idézőjelben rájönnek. És milyen volt a tanulni. fogadtatás a tagvállalatok között? Tehát az, amit a Zoli mond, jelentkeztek? ez a kulcs, meg tudunk-e tölteni egy termet? De úgy tudom, eléggé meg tudtatok tölteni, nem? Meg. Igen, teltházas volt. Igen. És meglepő vannak gyorsasággal visszajelzések, is. elégedettségi eredmények is, ugye? Azt mondtuk, hogy 10 főnél indítjuk el, és 20 fő a maximum, és nem, rosszul mondom, bocsánat, 20 főnél indítjuk el, és 30 fő a maximum, 38-an voltak végül, tehát voltak ilyen protekcionista befurakodók, de nagyon örültünk, tehát csak viccelek ezzel, és folyamatosan visszamértük azt, hogy mik a várakozásaik a hallgatók. Hát most itt felnőtt emberekről... Leo vállalatok munkatársai. Így van, vagy magasan kvalifikált mérnökök, vagy menedzserek voltak ott, vagy energetikusok. Folyamatosan mértük a várakozásaikat, és a visszajelzést kértünk az adott napnak és az egész képzésnek az értékelésével kapcsolatban. És hát az iskolai tantárgy vagy osztályzatokhoz képest, hát ha az 5-ös a maximum, talán ilyen 4-6-4-8 valami ilyesmi értékelést kaptunk. Ez nagyon kitűnő az ami első. Hát azt gondolom, hogy ez minden szempontból. Igen, tehát hogy ezt azért én itt hozzátenném, hogy ez egy fizetős képzés volt, tehát ugye ezért felnőtt emberek pénzt fizettek. Nagyok azért. az elvárások, arra Nagyok gondolsz, az tehát elvárások, másképpen tehát megyek teljesen oda, másképp egy állnak kifizetett hozzá, termékért, hogy igen. nem egy állami BSC képzésről van szó, sem a rövid, sem a hosszú távú terveinkben, hanem ezek felnőtt képzések. És én szerintem ez egy nagyon izgalmas és lényeges dolog, hogy akkor kifizettek ezért ennyi pénzt a résztvevők, és így kaptak egy nagyon magas, vagy így kaptunk egy nagyon magas értékelést erre a képzésre. És van már következő téma, tematika rövid távúra? Rövid távúra is van cím, de ami szerintem kicsikét kiemelendő az, hogy a tematika vizsgázott nálunk is, tehát hogy mi képesek vagyunk-e együttműködni, munkából kiszakadva ezzel is foglalkozva, együttműködve egyetemmel valamilyen utazási célt relatív prompt időkeret mentén létrehozni, és szerintem itt a legfontosabb, hogy ez visszaigazolódott, hogy jöhet a következő prompt, amit egyébként hozzáigazítunk a Leónak a igény oldalához, hogy mit érzünk most úgy, hogy megint egy ilyen akkor már tűzszerűnek hívott képzéssel, mint probléma meg tudunk fogni, és tudjuk azt, hogy akármi is lesz a cím idézőjelben, itt a műszaki keretrendszerek között, képesek vagyunk megint egy 2 napos képzést 8 órás terminusban rászervezni úgy, hogy megint legyen rá hallgató, érezzük magunkban az erőt, és érezzük magunkban azt, hogy mögöttünk áll a szervezet magában a Leo munkavállalói szervezet is, mert várják az ilyen típusú képzéseket. Úgy tudom, hogy két hét alatt, nem? Tehát, hogy olyan rekordgyorsasággal teltek meg ezek a helyek, hogy nem vártátok. Tehát sokkal gyorsabban, mint ahogy elképzeltétek. Egyébként amilyen érdekes mellékhatása volt ennek a képzésnek, hogy a második nap végén egy ilyen szabadabb beszélgetés alakult ki, és az volt a felismerése ott a többségnek, hogy ott ül több mint 30 ember, akik nem ismerték egymást, zömében nem ismerték egymást. És ez nem is baj mindig, de... Nem is baj, de hogy az érdeklődésük, a gondolataik, a problémáik, azok ugyanolyanok, vagy nagyon hasonlóak. És ez egy annyira pozitív élmény volt, hogy egy ilyen pezsgő beszélgetés alakult ki,
szakmai kérdésekről. És lehet, hogy soha nem volt még ilyen ebben a témában, ebben az iparágban. Ilyen klubszerű valami. Igen. Igen, hogy gyakorlatilag egy ilyen alumni jelleggel. Ezt akartam, hogy lehet majd ebből egy alumni élet. Igen. Alakult ki ott egy olyan szakmai konzílium, ami tényleg meglepő volt, vagy nem számítottam rá én sem, és nagyon jól sikerült így ez a képzés. Hogyha az ember vagy szeretné összehasonlítani a kékgalérosok munkaerő hiányának a mértékét a fehérgalérosokkal, akkor melyik nagyobb probléma a mi szakmánkban? Lehet ilyet kinyilatkoztatni? Van erre kutatás, hogy miből van a nagyobb hiány? Nincsen. Szerintem mind a kettőből nagyon nagy hiány van. A módszerek és a megoldások, hogy melyiket hogyan lehet kezelni, és milyen támogató kitörés utakat tudunk találni fizikai munkavállalóknak a pótlására, kiváltására, akár fejlesztési koncepciókkal, robotikával, vagy automatizmusnak a beépítésével. Ez egy külön önálló ág lehet, de ott van a másik fele is a ész, a irányító résznek a kérdésköre, ahol meg igen, tanfolyammal építkezünk, szakmai anyaggal építkezünk, becsábítással, tehát ugye, hogy a mérnököket megszólítani, hogy ne a gépészmérnöki pályát tekintsük önmagába csak jövő közvetlenül útjának, hanem a működtető üzemeltető oldalak a teljes körű felvállalását, és kicsikét kitekintésbe vigyenek egyéb szempontokra is, őket is megközelítsük. Mondjuk ilyen módon kapcsolódik az employer branding kampányaitok is, tehát a Leónak azok a célkitűzései, hogy az iparágat népszerűsítse. Mert hogyha népszerűsítjük a kékgalérosok között, hogy ne az építkezésekre, kivitelezésre menjen, hanem hozzánk jöjjön, vagy hogyha az egyetemistákat, hogy a mérnök ne a kivitelezésre menjen, hanem az FM-be jöjjön, akkor az is egyfajta előny, mert onnan is érkezhetnek, ugye, munkavállalók. De azt nem tudjuk mondani, hogy melyikre van nagyobb igény. Ez olyan kérdés, hogy most az autóban mi a fontosabb, a kormánykerék, vagy a motor, vagy nem. Na de az, hogy melyikből van kevesebb, mondjuk van 10 kerék hiányunk, és nem, csak 3 motor. Tehát, hogy nem. Tehát, hogy szerintem egyrészt mindegyik kritikus, és másrészt mindenhol én azt látom, hogy hiány van alapvetően. És amit egy kicsit most a Zoli említett, hogy... Talán attól is függ, hogy magának az adott cégnek mi a stratégiája, mi a fő szkópja, hogy milyen ügyfelei vannak, és mit szolgáltat. Mindenkinél más lehet az, ami stratégiai hiány. Amit a Zoli az előbb mondott itt a robotizációval, Gábort kérdezném, mert hogy robotokat is értékesítenek, hogy kiválthatja a robot az embert? Tehát, hogyha annyira kevés az ember, mire képes a robot? Mit tudunk a mi szakmánkban a robottal kiváltani, vagy meddig tudunk a kiváltásban eljutni? Hát talán itt érdemes ketté választani a fehér és a kék gallérost. Benne vagyok. Mert mind a kettőnél van kiváltási képesség. Ugye a fehér gallérosnál az AI az, ami megérkezett, és semmi esetre sem gondolom azt, hogy el fogja venni az emberek munkáját. Tehát ez ugye a mosógép megjelenésével nem szűnt meg a mosónők munkája, csak átalakult. Tehát, hogy nem lettek munkanélküliek, vagy a géprombolás is ilyen szempontból egy ijegységen vagy félelmen alapult. Tehát, hogy a fehér gallérosnál is, és a kék gallérosnál is azt gondolom, hogy a gép-ember együttműködése lesz a kulcs. Ugye a fehér gallérosnál az AI, a gép, a kék gallérosnál tudhat lenni a részben vagy a takarító robot, vagy valami olyan karbantartó robot, vagy humanoid-szerű, félhumanoid robot, ami nagyon tipizálható, nagyon mechanikus feladatokat ellátó robot tud lenni. Nekem az a tapasztalatom, hogy a gépet nem érdemes magára hagyni, mert nem tud mindent megcsinálni, de ha a gép mellett van ember, akkor ketten együtt hatékonyabban el tudják végezni a feladatot. És hogyha nem lenne a gép, akkor több ember kéne, mert gondolom ez az egy ember, aki ott van mellette, ez drágább ember, mert okosabb, mert hogy képes a géppel bánni. Kicsit más. Viszont kevesebben kell, egy kell csak, ugye? Én csak annyiban akartalak kiegészíteni, hogy viszont mind a kettőhez ugyanaz kell, hogy a képességeiket fejleszteni kell, mert anélkül hiába
van mondott. AI, hogyha nem tudja használni az AI-t, vagy az abból származó előnyöket, és ugyanígy, hogyha nem tudja kezelni a robotgépet, vagy az ahhoz kapcsolódó egységeket, akkor nem fog működni. Tehát, és megint visszajukadunk oda, hogy az oktatásnak mi a létjogosultsága és a lényegessége tulajdonképpen. Annyiban még egy picit erősíteném Gábor szavait, hogy fogja akár a robot vagy az AI elvenni az emberek munkáját. Biztos, hogy lesz olyan szakma, ami átalakul. De hogy munkát ki fog-e váltani, és ezt milyen hatékonysággal teszi meg, és ez ránk nézve, akár mindannyiunk életére nézve mit jelent, én szerintem ez még korai, hogy erről végleges megállapításokat tegyünk, inkább készüljünk fel, és fejlesszük a saját és mások képességeit. Hát igen, viszont a gazdasági szempontból nézed, akkor azért van egy gazdasági növekedés, az munkahelyeket teremt, ezzel szemben van az, hogy a munkavállalók száma csökken, tehát azt a gapet, azt minimum gépekkel, valamivel ki kell pótolni, ki kell váltani. Itt tényleg ez az ember-gép együttműködés az izgi. Én nem félnék az emberek vagy a munkavállalók helyében, hogy megszűnik a munkájuk. Ahogy Zsuzsa mondta, sokkal inkább úgy átalakul, hogy egy alacsonyabb kompetenciájú embert fölfelé kell húzni képzéssel, hogy ő operátora legyen akár egy gépnek, egy AI vagy egy robotnak. A magasabb kompetenciájúnak meg arra van szüksége, hogy irányítani tudja azt az ökoszisztémát, amiben ilyen vegyes csapatok dolgoznak. Ugye azért valljuk őszintén, hogy nem a legkeresettebb fizikai szakmákat tudjuk néha napján képviselni. Tehát a kétkezi takarító, vagy a portás nem az a funkció, aki mindenkire vágyik fiatalként, hogy most a jövőben odaépítse föl magát. Ugye a mi hiányunk, szakmai hiány abból is fakad, hogy a korfákat, ha nézzük a munkavállalói korfákat, akkor igencsak el vannak tolódva akár a nyugdíjas, vagy a nyugdíj utáni időszakra már a kétkezű munkásoknak a foglalkoztatása. És ugye itt jön egy kiváltás, hogyha nem tudunk utánpótlást szerezni mögéjük, mert valljuk őszintén nehéz megbirkózni azzal, hogy takarítókat a fiatal, főleg most Covid utáni időszakban a új életre nevelkedett generációkból szabadítsunk meg, akkor egyszerűen egy elvárás lesz, hogy ezeket a témaköröket robotizálva próbáljuk megoldani. Igen, hozzájuk más típusú ember kell, de hát ez a szakma, hogy a kihívásokat ugye ilyen szempontból megválaszolja. Mint ahogy egyébként épületeket szkennelni is már robotokkal fogunk, mert ugye az egy másik minőséget képvisel. Tehát ugye nem csak az van benne, hogy a feladatot kell elvégezni, de teljesen egészében más információmennyiséget lehet feldolgozni, teljesen más alapot ad a munkának. És ezt kell kihívásnak tekinteni, hogyan tud egy üzemeltető akár kívülről ilyen feladatköröket vagy problémákat megoldani jól, de a megrendelők is, az a másik oldal is, hogyan tudja beépíteni a saját jövőképébe eznek az alkalmazását. Mert ezek már néha szakmai kihívások is, hogy hogyan lehet. Hova tovább, hogyha mi megrendelőinknek mik azok a információ, vagy adatigényei, vagy megoldásigényei, ami szintén valamilyen mesterséges intelligenciát használnak, és ahhoz kell fölfejlődnie és igazodnia az üzemeltető szakmának, vagy cégeknek. Mert az nyilván ott is a megfelelő területeken, vagy most egyes területeken azért az AI már ugyanúgy napi használatban van. Hát igen, és ugye nincs AI, ha nincs adat. És tehát, nincs AI, ha nincs adat, így van. Mi a téglához értünk, igen. De el kell kezdjünk az adathoz érteni. Hát igen. És digitalizálni kell az épületeket, nem csak fizikailag, hanem a működésüket, az üzemeltetésüket is, mert akkor tudunk AI-t bevonni, akkor tudunk robotot bevonni, és ez azt jelenti, hogy az egész iparágunk változni fog. Persze, és lesz egy külön podcastunk is erről, pontosan erről, mert ez egy önálló misét megér. És akkor itt van az, amit te is mondtál, hogy a menedzsment, tehát akkor meg mondjuk ideális esetben adatot gyűjtünk, elemzünk, értelmezünk, AI-t bevonunk, minden, de akkor még a megrendelők felé is a well-being, a felhasználói jó közérzet, tehát akkor nekünk ezt valahogy közvetíteni kell emberi kvalitásokkal, nem? Tehát akkor itt az a menedzsment rész, az nagyon fontos, hogy arra fókuszál majd a képzés, hogy lehet, hogy mindent megtesz az FM, de a megrendelő meg észre se veszi, mert nem mondjuk el, nem? Tehát ezt ugyanúgy kommunikálni is kell, nem? Nem így van?
Hát aki Nem nem jó mondja el, gondolom? az butaságot. Igen, szerintem követel. azért ennél már előrébb vagyunk, tehát a silent runningnál, ennél a csendes üzemmódnál azért már egy picit fejlettebbek Tehát a akkor mi cégek, kommunikáljuk? és igény is van rá egyébként, tehát azért az ügyfelek, ingatlan tulajdonosok részéről megjelent az az igény egyértelműen jó pár évvel ezelőtt, hogy maga az üzemeltető az nem feltétlenül, vagy nem csak egy csendes minden rendben legyen üzem, hanem annál sokkal stratégiai a jelentősége az épületek hosszú távú vagy életciklus szerinti menedzsmentjét illetően. Te a Graphisoft Park Services-nek voltál az Így van. ügyvezető igazgatója, Igen. és ott aztán sok innovatív, meg ilyen well-being intézkedés volt, ugye, a park életében, ami ilyesmi. Ebben igazad van, tehát nyilván ugye amit te most így behozott téma, az nekem kicsit így a fenntarthatóság vagy a körforgásos gazdasághoz kapcsolódik, hogy mik azok a... Hát mondjuk egy jogatábor, vagy mik voltak, az nem csak oda Az kapcsolódik. nem Én csak ezekre oda kapcsolódik, gondoltam. az egy well-being jellegű, hogy magát az épület használókat is ugye az épület kiszolgálja, az ott tartózkodás ideje alatt esetleg szórakoztassa, vagy biztosítsa mindazokat a lehetőségeket, amelyek ott tartják a dolgozót. Ebben most nem annyira mennék bele, mert ugye ez egy sokkal mélyebb téma, hogy mi az, ami ki tudja váltani a home office-t, ami esetleg célja lehet egy ingatlan bérlőnek, vagy ingatlan tulajdonosnak, inkább ingatlan bérlőre, vagy ingatlan használóra gondolok. Ez egy sokkal mélyebb téma, és nem biztos, hogy vissza tudnám kanyarítani az oktatáshoz, de nagyon szívesen kifejtem. Egy másik közelebb, alkalommal. igen. Hát ha csak nem abban a szempontból, hogy akkor nem csak mérnököket képzünk, hanem amikor a mérnök beiratkozik az iskolapadban nálunk, akkor neki próbáljuk azt is átadni, hogy ez miért a szakmánk, miért egy szolgáltatásmenedzsment. Szerintem ez fontos, hát én erre gondoltam, erre az aspektusra gondoltam. Hospitality néven említi, vagy gyakorolják a Nyugat-Európában, ahol most dolgozom, a Szerviai Gyógyszerkutató Intézetnél is van egy hasonló funkció, és ez ilyen hospitality, ami tényleg azt csinálja, hogy a dolgozóknak a jólétét monitorozza, és tesz meg mindent azért, hogy ezt növelje tulajdonképpen. Well-being manager. Hát igen, mert tulajdonképpen ez a munkaerő elvándorlást is akadályoztatja. Tehát ha elégedett egy munkavállaló, akkor nem megy tehát el. nem még csak az épület azért, a facility management, csak erre mutattam, hogy ez az emberi is. központ, ez az emberközpontúság, ez fontos az FM-ben is. Hát ugye egyrésztről nálunk a saját munkavállalóinkkal kapcsolatban is értelmezhető, hiszen viszonylag nagy foglalkoztató a mi iparágunk. Tehát ahogy említetted, itt a rendes tagoknál összesen kb. 50 000 munkavállaló van, tehát az elég jelentős Magyarországon. Tehát egyrészt a saját munkavállalóinkat is valahogy motiválni kell, és nem lehet kizárólag bérrel, mert azt minden felmérés visszaigazolja, hogy a bérrel nagyon rövid távon lehet csak motiválni. Tehát amit Zsuzsa említ, az szerintem egy nagyon jó investíció. Mi most például fagyigépet állítottunk be, ami egy... Miért nem ott vagyunk? Felvételen, vagy miért nem ott vagyunk? Vanília pisztácia. Mert sok is ott sem volt. Ne csináld! Pisztácia is van? Vanília pisztácia. És mert hogy és ez egyébként a Győri Gyulától kaptam a tippet, mert hogy nagyon pici pénzzel nagyon nagy hatást lehet elérni. És nyugodtan lehet ezt csinálni, mert nem gondolom, hogy a 4. héten is ott fognak állni. Maximum meghíznak a munkavállalói. De hogy nyilván az elején nagyon érdekes. Jó, de nem mindenkinek jár a fagyi. Ja. Na, tehát, hogy ez Fizetés helyett a másik... lehet, hogy beixeli, hogy fizetés vagy fagylat. Hát és kapcsolat, de hogy egyébként az ügyfeleinknél a munkavállalóknak a jóléte az nagyon fontos, és ott minket nagyon motiválnak arra, hogy bevonódjunk ebbe a dologba, és ugye a Covid alatt például ez egész higiéniai kérdés, az azért erősen nálunk csapódott le. Aztán megérkezett a fenntarthatóság, és az, hogy fenntarthatósági riportokat csináljanak a nagyvállalatok, az is részben nálunk csapódik le, hiszen nekünk van ismeretünk az épületekről, az épületek működéséről, az energiafelhasználásáról, rengeteg aspektusról. Ott hallottunk először arról, hogy egy irodaház tetején méhlegelőt is illik csinálni, tehát hogy vannak ilyen érdekes dolgok. Rovar hotel.
rovarrotás, és ma meg a digitalizáció. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy a létesítménygazdálkodás szerepe ilyen értelemben egyre fontosabb, ahogy az elmúlt 5-10 évben különböző ilyen globális trendek elérnek minket is. Tehát pont ideje, hogy ennek a diszciplinának, meg az iparágnak a konszolidációja és a képzésekkel való felemelkedése, az megtörténjen, ugye? Hát, és akkor innen, ha így nézzük, akkor értjük azt, hogy a képzés az miért annyira összetett. Mert annyi mindenről beszélünk, vagy beszéltünk most, igen, hogy egyszerűen, ha ebből tudásmorzsákat szeretnénk átadni egy megadott időkeretben, az is azt jelenti, hogy 2 óránként tök más témában fognak a hallgatóink valami tudást elsajátítani. Ez így van. Nagyon érdekes volt a beszélgetés, én nagyon szépen köszönöm. Tehát akkor megtudhattuk ebből a podcastból, hogy a LEO és a létesítmény üzemeltetés, mint iparág, az nagyon, javítsatok ki, ha valamiből tévedek, hogy nagyon munkaintenzív, mégpedig minőségi munkaintenzív egyre inkább a kihívások által. És megtudhattuk azt is, hogy nem várhatunk a sült galambra, hanem elébe kell menni, tehát minden irányból kell a kék és a fehér galléros munkavállalókat is elérnünk, megcélozni azt, aki tanul, és nem tudja, hogy most építkezésre menjen, vagy az FM-be helyezkedjen, mert azt se tudja, hogy van FM, őket megtalálni, azt szeretem a szakmám kampánnyal, ugye, és azt is mondtuk, hogy az általatok képviselt BME programmal, ami rövid és hosszú távon képez, ott egyrészt lehet az utánpótlást becsatlakoztatni a BME-s hallgatók köréből, meg lehet a saját dolgozókat küldeni, hogy ők is okuljanak, és a speciális tudásra szert tegyenek. Tehát akkor ez minden szempontból fontos volt, ugye? És biztatjuk a hallgatókat arra, hogy ha láttak ebben érdekességet, és hasonló problémákkal küzdenek, akkor csatlakozzanak a LEO-hoz, és vegyenek részt a mi iparágat felölelő, felkaroló és konszolidáló munkánkba. Köszönjük szépen! Köszönjük Nagyon szépen köszönjük!